megnéztem, hogy a fiataloknak, fiatalok mennyire érzik magukat boldognak. Pap Dóra boldogságkutatást végzett Zentán, a Bolyai Tehetséggondozó Gimnázium kollégiumában. A Magyar Tudományosság Vajdaságban pályázaton második díjat nyert. Kutató munkájának eredményeiről beszélt a Magyar Tudományos Akadémia épületében. A közösségekben való részvétel is sokkal nyitottabbá teszi az embereket, a segítségnyújtás. A téma tovább gondolásában segítette Dórát Tornóci Marian, az Akadémia Határon túli Magyarok Titkárságának osztályvezetője. Egészen másféle szemlélet létezik nagyon sok helyén a világnak, és azt hiszem kicsit mi nagyon szűk kategóriákban gondolkozunk ugye Európában, Nyugat-Európában, Észak-Amerikában, ez a világnak egy kis szelete. Tehát nagyon sok más kezdeményezés van, és nagyon sok másféle szemlélet létezik. A tudósok kávézójában mind az 5 vajdasági nyertes bemutatkozhatott. Buzdítjuk őket, hogy foglalkozzanak kutatással, készítsék el a PhD dolgozatokat. Már junior korukban, tehát most is pályázhatnak bizonyos ösztöndíjakra. Az ösztöndíjaink egy része az magyarországi munkát tesz lehetővé, a fokozatszerzést elősegítendő a diploma után, illetve szülőföldi kutatásokban is tudjuk segíteni a fiatalokat. Tornóci Marian azt mondta, egyedülálló a szabadkai kezdeményezés, ahol már 8. éve szervez a fiataloknak kutatói pályázatot a magyar konzulátus. A csoport vezetője Tóth Anikó szabadkai konzul szerint identitás erősítő ez a verseny, de fontos közösségépítő szerepe is. Többek között ezt a célt szolgálja a nyertesek budapesti kirándulása. Az 1870-es évektől egészen haláláig az akadémia főtitkára volt Arany János. A vajdasági diákok megnézték az akadémia épületében az Arany János tiszteletére berendezett emlékszobát, de elkalauzolták őket a díszterembe és az MTA képtárába is.